Sziasztok! A mai videó egy hogyan modellezzünk álmennyezetet videósorozat első része, amelyben a leggyorsabb és legegyszerűbb módot mutatom be, hogy lehet álmennyezeteket létrehozni a tervünkben. Ezeket vázlattervnél és engedélyes tervnél használjuk, és gyakran még valószínűleg a kiviteli tervnél is előfordul, de legfőképpen ez ilyen nagyon gyorsan és egyszerűen csináljunk álmennyezetfelületet. A következő videóban pedig majd ezt a kiviteli terv szintjén, főleg kazettás álmennyezeteknél részletesebben fogjuk látni. Nézzük is meg! Látszik, hogy mind a három egységben van egy-egy álmennyezet. Kettő eléggé egyszerű, a harmadik látjuk, hogy kicsit részletesebb. Az első két módszer, amit ebben a videóban meg fogunk mutatni, amikor a réteges szerkezetbe vesszük bele, és gyakorlatilag ez úgy viselkedik, mint a födémünk egy darabja. Nem tudjuk külön magasságra állítani, viszont ez vázlattervnél kitűnő, behúzzuk a réteges szerkezetnél a födémet, és alá rakunk egy réteget, hogy itt majd esetleg lesz álmennyezet, majd ha tudjuk, hogy milyen magasságra kell rakni, mik mennek majd benne, mi a célja, de hogy gondoltunk rá, hogy lesz vagy nem. Ez teljesen jól szemlélteti ez a modellezés technika. A következő az, amikor ezt leválasztjuk, és külön födémből modellezzük meg az egy-egy helyiségnek a külön álmennyezetét. Ennek az a hátránya, hogy ugye egyesével kell bepakolgatnunk, de az az előnye, hogy ugye a magasságukat ezzel tudjuk állítgatni. Most csinálok egy próba felületet. Nézzük is meg. Itt van egy kis helység részletünk, és ide csinálunk az első módszer, ugye a réteges szerkezettel egy álmennyezetet. Jelenleg most semmilyen mennyezete nincs a kis helységünknek, úgyhogy gyakorlatilag egy teljes födémszakaszt kell rá csinálnunk. Elő is hívjuk a réteges szerkezeteket, és akkor van egy emeletközi födémünk, ezt fogjuk kibővíteni álmennyezettel. Tehát alulra beszúrunk két réteget, pontosabban hármat, mert ugye egy maga a légrés lesz. Ki is választjuk. Légrés. És ugye ennek csak vékony vonal kell, nem a vasbeton vastag vonala. Ennek mindet átállítjuk. Na, légrés legyen 25 cm. És ugye ez nem mag, hanem egyéb. Utána jön még egy szerkezeti légrésnek fogom mondani, de ez ugye ez az acéltartóknak a síkja. Ez is egyéb. Ezek általában 6 és 3 cm között változnak. Valamint az aljára egy gipszkarton réteg. Hát ez 2 centire írom, de van, hogy ennél kevesebb, van, hogy ennél több típusfajta függő. De így szerintem jó lesz. Jó, az emeletközi födémet elmentjük, és rajzolunk egy újat. Visszamegyünk a földszintre, és rajzolunk egy új födémet. Itt kijelöljük, hogy jó az emeletközi, és az mag alsó síkja, mert a vasbeton alsó síkját akarjuk megadni, és ezt 3 méterre szeretném. Jó, és behúzzuk. Nézzük, hogy
látszódik-e valami. Behúztuk a födémünket. Nézzük, látszódik-e valami. Ugye látjuk, hogy bent van az álmennyezetünk, megfelelő síkon, és nem is tartott olyan sok ideig. Jó. Látjuk, hogy a két helység között itt ugye egy födém van, nem tudjuk változtatni. Oké, nézzük a következő módszert is. Akkor ugye következő az, amikor külön födémből akarunk csinálni. Szóval az emeletközi födémből én most ezt visszavonom, kitörlöm. És elvileg megmaradt a födémünk. Födémnek, álmennyezet nélkül. Szóval következő lépésként csinálunk egy új álmennyezet. Álmennyezet. Ez lesz a 0,2-es. Oké. Hát kitörölgetem a rétegeket. És ugye itt nem kell a légrést beleraknunk, elég a fémvázat, illetve a gipszkarton réteget, vagy ásványgyapot réteget, éppen miből van az álmennyezetünk. Most gipszkartont állítok be. Oké. Szóval húzunk födémet, aminek az alja lesz határolva, hiszen ezt adjuk meg be a magasságnak. 280-on lesz az alja, és egyszerűen csak húzunk egy álmennyezetet, a folyosón általában kisebb, 270, mert ott több gépészet szokott menni, tehát ott is példaként rajzolunk ide egyet. Jó. Nézzük meg, mit alkottunk. Hát, ugye a régi födémből csináltam ezt, de gyorsan pótoljuk, hogy ez maga az álmennyezet kettőnk lesz. Van, hogy kiviteli tervnél is, hogyha nagy táblás álmennyezetünk van, akkor teljesen jó, ha külön födémekből behúzogatjuk a megfelelő helyre minden helyiségben. Az álmennyezet modellezések sorozatban lesz külön egy videó, hogy ezeket hogy kell majd feliratozni. Nézzétek meg, és találkozunk a részletek tárgyalásánál a következő videóban. Sziasztok!